Sziasztok! Üdv újra a Nettanács csatornán! Ma egy olyan témával érkeztem, ami elsőre tiszta hollywoodi katasztrófafilmnek hangzik, de Amerikában sok millió ember szó szerint a maga fizikai valóságában hiszi. A világ bármelyik pillanatban átérhet egy jelenetet, amelyben az igaz keresztények egyszerűen eltűnnek. Ruhák maradnak az autós ülésekben, pilóták nélkül zuhannak le a repülők, és a világ szinte azonnal káoszba süllyed. Ehhez a témához Andrew Mark Henry vallástörténész elemzését hívjuk segítségül, hogy megértsük, honnan ered ez a bizarr, mégis hatalmas kulturális erejű elképzelés. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a kommentmezőben. A véleményetekre és visszajelzéseitekre személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a visszajelzéseitekből épül, minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Képzeld el a következőt. Egy repülőgép a csendes óceán felett száll, és a kapitány néhány másodpercre átmegy a teakonyhába egy kávéért. Mire visszaér, a másodpilóta ruhái ott fekszenek halomban a székben. Test nélkül. Csak a ruha, az óra, a szemüveg, esetleg egy plomba. Ugyanez a képsor játszódik le a szomszédos ülésen is. Néhány utas nyomtalanul eltűnt. A telefonok cír-cír, a rádió kaotikus, a lent elsuhanó városok felett fekete füstgombák, mert pilóta nélkül mindenhol lezuhantak a gépek. Ez a 2014-es Nicolas Cage főszereplésével forgatott Left Behind című film nyitójelenete. És pontosan ez a forgatókönyv az, amit az amerikai evangéliumi kereszténység egy jelentős része nem fikciónak, hanem a közeljövő reális eseményének tart. Az elképzelés neve angolul rapture, magyarul leggyakrabban elragadtatás. Az a pillanat, amikor Jézus Krisztus csendben, szinte lopva eljön, és minden igaz keresztényt egy szempillantás alatt fizikailag felragad a mennybe, miközben a világ többi része itt marad egy 7 éves rémálomra, a nagy nyomorúságra. De várjunk csak, ha azt mondom, keresztény végidőhit, akkor sokan bólogatnak. Persze, az utolsó ítélet, Jézus visszajövetele. Ezt szinte minden keresztény hiszi. Csak hogy ez az elragadtatás változat valami egészen más. Ez egy nagyon specifikus forgatókönyv, és a csavar ott van, hogy ez a forgatókönyv történelmileg egyáltalán nem ősi. A 2000 éves kereszténység első, durván 1800 évében ezt a tanítást ebben a formában senki sem ismerte. A Left Behind könyvek több mint 80 millió eladott példányban keltek el világszerte. Hal Lindsey The Late Great Planet Earth című könyve a 70-es években 28 millió példányban. És ezek a számok egy olyan gondolatot népszerűsítettek, amely egy 1800-as évekbeli ír-angol prédikátor fejében született meg. Hogy lehet az, hogy egy viszonylag új, marginálisnak induló tanításból ekkora globális jelenség lett? És mit mond valójában a Biblia arról a híres passzusról, amire ez az egész épül? Ülj le, kezdjük az elejétől. Miből is áll pontosan ez a tan? Hogy értsük, mit állít valójában az elragadtatás hívők tábora, rakjuk össze, mit is mondanak lépésről lépésre. Szakszóval diszpenzációs premillennializmusnak nevezik ezt a rendszert. 2 csúnya szó, és mindjárt lefordítom mindkettőt köznyelvre, mert enélkül nem értünk semmit. A forgatókönyv szerint a történelem egy adott pontján, és ez a pont akármelyik nap eljöhet, akár ma délután 5 órakor, Jézus csendben megjelenik a felhőkön. Nem tesz le a földre, oda még nem. Csak felhívja magához az igaz keresztényeket. Ők ott a boltban, a volán mögött, a templomipadban, vagy épp a konyhában eltűnnek. A ruháik, az óráik, a fogtömésük itt maradnak. Innen jön a left behind, a hátra maradottak kifejezés. Aki nem volt elég igaz, vagy nem volt egyáltalán keresztény, az itt ragad. Utána következik egy 7 éves periódus, amit a nagy nyomorúságnak neveznek. Ez alatt a földet egy karizmatikus, ördögi politikus veszi át, akit Antikrisztusnak hívnak. Világbéke, világkormány, egységes valuta, kötelező azonosítójel a jobb kézen vagy a homlokon. Ismerős a sablon, ugye?
Miközben a föld szenved, a visszamaradtak még mindig megtérhetnek és harcolhatnak az Antikrisztus ellen. Csak így éppen rámegy az életük. A 7 év vége felé kitör az armageddoni csata. Jézus ekkor jön vissza másodszor. És ez a csavar, ez a premillennialista rész. Szóval Jézus most már nem csak a felhőkön áll meg, hanem a földre is leereszkedik. Legyőzi az Antikrisztust, sátánt 1000 évre bezárja a pokolba, és elkezdődik a milleniumi királyság. Ez 1000 évig tart. Utána még egy utolsó zendülés, sátán végső veresége, tűztava, új Jeruzsálem, örökkévalóság. Ennyi. A vége. A premillennialista szó tehát azt jelenti, hogy Jézus a saját 1000 éves uralma, azaz milleniuma előtt jön vissza. Szemben azokkal a keresztény hagyományokkal, amelyek szerint előbb épül fel Isten országa a földön, és csak ezután jön Jézus. Gyakorlatilag Jézus ebben a tamban kétszer jön el. Egyszer lokva a felhőkig, a hívőkért, aztán 7 évvel később a többieknek. A diszpenzacionális szó viszont egy másik irányba mutat. A diszpenzáció itt korszakot jelent. A tanítás szerint a bibliai történelem 7 szakaszra bontható, és Isten mindegyik szakaszban másképp bánik az emberiséggel. Az első az Édentől a bűnesetig tart, a második Noé bárkájáig, aztán jön Ábrahám, Mózes, Krisztus, a mostani egyházi korszak, és végül a milleniumi királyság. Mindegyik korszak valamilyen bukással végződik. A jelenlegiben, ami az egyházi korszak, mi már a végén tartunk. Szó szerint minden nap a legutolsó. Na most, egy lényeges adatot nem árt tisztázni. Bár ez a tanítás Amerikában olyan látványos, hogy az ember azt hihetné, a kereszténység egyik fő álláspontja, valójában a keresztények nagy többsége nem így gondolkodik. A katolikusok nem hiszik, az ortodox egyházak nem hiszik. A történelmi protestáns egyházak, anglikánok, luteránusok, reformátusok döntő többsége szintén nem. Ez elsősorban az amerikai evangéliumi kereszténység egyik sajátos hagyománya. Csak hogy az amerikai evangéliumi szavazóbázis olyan hatalmas és politikailag hangos, hogy ennek a tannak az ismerete messze túlnő a tényleges híveik számán. Mike Pompeo, aki Trump első kormányában külügyminiszter volt, nyíltan beszélt arról, hogy hisz az elragadtatásban. Ennek a külpolitikai következményeiről, különösen Izrael kérdésében később még ejtünk szót. A magyar hallgatónak ez az egész talán elsőre idegenül hat. Nálunk a protestáns tradíció, Károli Gáspár nyelve, a református és evangélikus egyházak ezt a vonalat nem veszi át. A magyar neoprotestáns kisegyházak némelyikénél, mondjuk a hitgyülekezetében vagy az adventistáknál találkozhatunk hasonló elemekkel, de ez ott is inkább egy amerikai import gondolat, nem a magyar vallási hagyomány szerves része. Mit is mond valójában Pál apostol? Na, itt kezdődik az igazi izgalom. Mert ha valaki megkérdezi az elragadtatás hívőket, hogy honnan veszik az egészet, szinte mindig ugyanaz az egy bibliai részlet jön elő. Egyetlen passzus Pál apostoltól, az első tesszalónikai levélből a 4. fejezet vége. És őszintén szólva, amikor először nekiültem ennek a témának, meglepett, mennyire gyenge lábakon áll ez a szövegértelmezés. Szóval mit is mond Pál a tesszalonikai keresztényeknek? Azt írja, hogy amikor eljön az Úr, harsona szó lesz, a meghaltak Krisztusban elsőként támadnak fel. Aztán mi, akik élünk, akik megmaradtunk, felragadtatunk együtt velük a felhőkön át, hogy találkozzunk az Úrral a levegőben, és így leszünk mindörökké az Úrral. Na, ez a bizonyos mondat. Ezen áll vagy bukik az egész. Gondolj csak bele, egyetlen passzus, 2 mondat, ami alapján több 10 millió ember egy egész végidő forgatókönyvet épített fel. És itt jön a csavar. Ez az egyik leghíresebben homályos, legtöbbet vitatott szövegrész az egész Új Szövetségben. Candida Moss és Joel Baden valláskutatók, akik részletesen elemezték ezt a verset, lényegében azt írják, annak ellenére, hogy rengetegen foglalkoztak a passzussal, a felhőkre ragadtatás pontos kulturális és gondolati háttere egyszerűen nem tisztázott. Ez egy tudós számára annyit tesz, mint amikor egy autószerelő hátradől a motorháztető alól, és csak annyit mond, hát, ez fura. Akkor próbáljuk meg rekonstruálni, mit gondolhatott Pál.
Először is, miért írta ezt a levelet? A tesszalonikai gyülekezet nagyon ideges volt. A tagjai várták Jézus második eljövetelét, úgy értve, hogy a saját életükben napokon, heteken belül. Csak hogy közben elkezdtek meghalni a hívek, és nem jött senki. Ez komoly teológiai krízis volt. Ha a halottak nem érik meg Jézust, akkor mi lesz velük? Kimaradtak az ünnepségből? Pál levele erre vigasztalás. Ne aggódjatok, a halottak sem maradnak ki, sőt, ők támadnak fel először, és csak utána jön a mi találkozásunk az Úrral. Pál a fejezetet azzal zárja: vigasztaljátok egymást ezekkel a szavakkal. Ez egy gyászoló közösségnek írt pásztorlevél, nem egy részletes végidő forgatókönyv. Most jöjjön a szakmailag igazán érdekes rész. Helmut Köster, német-amerikai újszövetség kutató felhívta a figyelmet arra, hogy Pál egy nagyon konkrét római császári képet használ ezekben a sorokban. Képzeld el, ahogy egy római császár meglátogat egy provinciai várost. Mielőtt megérkezik, harsonaszó jelzi a közelettét. A város előkelői kivonulnak eléje a városkapuig, sőt, azon túlra, az útra. Ünnepélyesen fogadják, majd együttes menetben vonulnak be vele a városba. Most nézd a szöveget. Harsonaszó van, az Úr leszáll. A hívek pedig kivonulnak eléje a levegőbe, hogy találkozzanak vele. A görög szó itt apantészis, ami a késő antikvitás görög szókincsében szinte technikai szakszó volt erre az ünnepélyes fogadásra. A város kimegy a császár elé, hogy bekísérje. Ha ez az értelmezés igaz, és Bart Ehrman, az egyik legismertebb kortárs újszövetség kutató is így látja, akkor Pál levelében szó sincs arról, hogy a hívek fent maradnának valahol a felhők között egy vakáció jellegű mennyei előszobában. Épp ellenkezőleg. Ők egy üdvözlőbizottság, amely kivonul, találkozik az érkező Úrral, és visszakíséri őt a földre, hogy uralkodjon. A mozgás iránya nem felfelé, hanem lefelé. Nem elragadtatás, hanem ünnepélyes fogadtatás. Moss és Baden egy ezt kiegészítő, komplementer értelmezést kínál. Ők zsidó hagyományokra mutatnak, amelyek szerint a végidőkben Isten választott népe szó szerint fizikailag képes lesz repülni. Izaiás könyvében van egy kép a galambokhoz hasonló felhőkről, eredetileg hajókra, a diaszpórából hazatérőkre utal, de a későbbi rabbinikus hagyomány apokaliptikus értelmet adott neki. A Talmudban például van egy passzus arról, hogy a végidő Jeruzsáleme fel lesz emelve az ég magasságába 3 parászangára. Ez nagyjából 16 kilométer, és ne aggódj, mert repülni fogsz, hogy elért. Persze ezek a szövegek jóval későbbiek, mint Pál levelei, de a gyökereik visszanyúlhatnak egészen a Krisztus utáni első századig, Pál életidejébe. Akárhogy is, egy valamiben szinte minden komoly kortárs újszövetség kutató egyetért. Az a forgatókönyv, hogy a hívek egy szempillantás alatt eltűnnek a földi életből, a ruháik ott maradnak a széken, és felkerülnek egy földtől független mennyei buborékba, miközben a föld 7 évig szenved, ez Pál fejében egyszerűen nem volt benne. Ilyet ő nem gondolt, nem írt, és valószínűleg nem is tudott volna elképzelni. Kit is ragadnak el valójában? Most tegyünk egy apró, de meglepő logikai fordulatot. Az elragadtatás hívők nem csak az első tesszalónikai levélre támaszkodnak. Előszeretettel idézik Máté evangéliumának 24. fejezetét és Lukács evangéliumának 17. fejezetét is. Ezekben a helyeken Jézus arról beszél, hogy amikor eljön az idő, 2 lesznek a mezőn, egy elragadtatik, egy otthagyatik. 2 asszony őröl a malomkőnél, egy elragadtatik, egy otthagyatik. És a Left Behind filmek pont ezt a képet vizualizálják. Emberek sétálnak az utcán, egyik pillanatban eltűnnek, a másik marad. Azt hinnéd egyértelmű, nem? Na de figyelj, mert itt jön egy olyan csavar, amitől leesik az állad. Olvasd el figyelmesen a szövegkörnyezetet. Máté evangéliumának 24. fejezete ugyanis nem önmagában áll, van egy közvetlen előzménye. És az előzmény Noé története. Jézus kifejezetten a vízözönt hozza fel. Ahogy Noé napjaiban az emberek ettek, ittak, házasodtak, mit sem sejtve, míg el nem jött az özönvíz, és el nem ragadta őket,
úgy lesz az emberfia eljövetelekor is. Álljunk meg egy pillanatra. Kit ragadott el az özönvíz? A szerencséseket? A megmenekülteket? Vagy pont az áldozatokat, akik belefulladtak a víztömegbe, miközben Noé és a családja biztonságban volt a bárkában? Egyértelműen az utóbbiakat. Az özönvízben elragadtatni annyit tesz, mint áldozattá válni. Aki megmenekül, az épp hogy ott marad a földön. Noé maradt, a többiek elragadtattak. A halálba. Most olvasd újra Máté evangéliumának 24. fejezetét ezzel a kontextussal. Ketten a mezőn, egy elragadtatik, egy otthagyatik. Hirtelen fordítva világít a jelenet. Aki a mezőn marad, az a Noé, a megmenekült. Akit elragad valami, az az áldozat. Lukács evangéliumának 17. fejezete pedig még egyértelműbbé teszi ezt a dinamikát. Ott Jézus azt mondja: aki a háztetőn van, ne menjen le a holmiáért. Aki a mezőn van, ne forduljon vissza. És aztán hozza Lót feleségét példaként. Lót felesége, emlékszel, hátrafordult Szodoma pusztulása közben, és sóbálvánnyá vált. A kép egyértelmű. Aki menekül, annak menekülnie kell gyorsan, hátra sem pillantva. A katasztrófa ragadja el az embereket, nem pedig Isten emeli fel a mennybe őket. Vagyis, ha nincs a fejedben az első Tesszalonikai levél elragadtatás értelmezése, akkor Máté evangéliumának 24. fejezetét és Lukács evangéliumának 17. fejezetét soha nem olvasnád úgy, hogy itt pozitív, megváltó jellegű emberi eltűnésről lenne szó. Ezek ítéletképek. A hátrahagyott ezekben a szövegekben épp hogy a szerencsés, a megmentett. Ez a fordított olvasat nagyjából olyan, mint amikor rájössz, hogy a kedvenc mondásodat egész életedben félreértelmezted. Aki másnak vermetás, maga esik bele. Tulajdonképpen ez egy bibliai parafrázis, és a jelentése sokkal konkrétabb, mint gondolnád. A Left Behind ugyanezt a félreértést csinálja, csak nagyban, iparszerűen, 80 millió példányban. Na de ha Pál nem az elragadtatásról írt, és Jézus sem, akkor honnan jött ez az egész? Ki találta ki? Voltak-e előfutárok az ókorban és a középkorban? Mielőtt rátérnénk a tényleges feltalálóra, tegyünk egy rövid kitérőt a homályos, félig megérthető előzmények felé. Mert néhány elragadtatás apologéta előszeretettel hivatkozik 3 szövegre, hogy bizonyítsa. A tanítás nem modern találmány, hanem már az ókori egyházban is ismert volt. Nézzük meg ezeket egyenként, és meglátod, mennyire nem győzőek ezek a hivatkozások. Az első egy egyiptomi keresztény szöveg a 3. századból. A címe Illés apokalipszise. A szöveg egy antikrisztus jellegű alak a törvénytelen uralmáról ír, aki keresztényeket üldöz. Ekkor Isten egy sereg angyalt küld a mennyből, a szöveg szerint 64 000, akik azokat, akiknek a homlokán Krisztus neve áll, felemelik a szárnyaikon. Na, ez elsőre tényleg hasonlít az elragadtatásra, mi? Csak hogy olvasd tovább. A szöveg ugyanis pontosan megmondja, hová viszik őket az angyalok. Nem a mennybe. Egy helyre, amit a szöveg Szent Földnek nevez, valószínűleg Izrael földje értendő alatta. Egy biztonságos helyre itt a földön, ahol sem éheznek, sem szomjaznak, és ahová a törvénytelen nem ér el. Vagyis nem elvonja őket a világi valóságból, hanem egy védett zónába helyezi őket. Ez nem a Left Behind forgatókönyv. Ez lényegében egy menjünk be a bunkerbe történet, csak mennyei taxival. A második szöveg egy 7. vagy 8. századi prédikáció. Pseudo-Efrém apokalipszise a neve, mert hamisan a szír egyházatja Efrém neve alatt hagyományozódott. Ebben van egy mondat, amit a modern elragadtatás hívők nagyon szeretnek idézni. Az összes szent és Isten választottai a nyomorúság előtt összegyűjtettek és az Úrhoz vitetnek, hogy ne lássák a világra boruló zűrzavart. Na hát ez aztán már eléggé hasonlít. Csak egy apró gond van. A szöveg ugyanennek a résznek pár bekezdéssel később ellentmond. A következő szakaszban azt írja: a nyomorúság alatt sem keresztény, sem eretnek, sem pogány nem fog tudni a halottaira időt szakítani, annyira nagy lesz a rettenet.
Vagyis a szerző szerint a keresztények a nyomorúság alatt még nagyon is ott vannak a földön, és meghalnak, mint a legyek. David Malcolm Bennett kutató, aki ezt a szöveget alaposan elemezte, azt a következtetést vonta le, hogy a pseudo-Efrémnek tulajdonított szöveg teológiája kavar. Ellentmondásos, homályos. Valószínűleg a szerző azt akarta mondani, hogy Isten megóvja a szentjeit a nyomorúságban, nem pedig a nyomorúságból. Benne vannak, csak védettek. Ezt rávetíteni a modern elragadtatás forgatókönyvre enyhén szólva is ráhúzás. A harmadik példa még lazább. 1307-ben keletkezett egy szöveg, a Dolcino testvér története, amely egy apostoli testvérek nevű, a katolikus egyház által eretnekként üldözött szerzetesi rendről szól. A rend vezetője, Dolcino testvér, végül mágián halt meg. A róla szóló szöveg, amit egyébként a rend ellensége írt, tehát erős fenntartásokkal kell kezelni, azt állítja, hogy Dolcino tanítása szerint az apostoli testvéreket az Antikrisztus uralmának feléig Isten felemeli a paradicsomba, hogy megvédje őket. Oké, ez már tényleg emlékeztet valamelyest az elragadtatásra. Csak hogy figyelj, ez csak Dolcino követőire vonatkozik, nem az egész kereszténységre. Plusz a szöveg szerint nem Krisztus ragadja el őket, hanem egyszerűen Isten, valahogy. Ráadásul maga Dolcino később pápaként tér vissza a földre, ami enyhén szólva nem illik a klasszikus elragadtatás narratívába. Mi a tanulság? Az, hogy a kereszténység történetében itt-ott felbukkant az a gondolat, hogy Isten megvédheti a hozzátartozókat a végidő szenvedéseitől. Ez emberileg érthető remény. De a modern, diszpenzacionalista elragadtatástan, a hívők teljes, egyidejű, hirtelen eltűnése a földről, 7 év nyomorúság, majd Krisztus visszajövetele, ez a konkrét forgatókönyv, így ebben a formában egyik ókori vagy középkori szövegben sem szerepel. Nem véletlenül, mert nem ott született. Ki találta ki a modern elragadtatást? Utazzunk most el Írországba, az 1820-as évek Dublinjába. Ott találkozunk egy fiatal anglikán pappal, akit úgy hívnak John Nelson Darby. Tipikus brit felsőbb középosztály, jogot tanult, aztán egyházi pályára lépett, felszentelték, szolgált egy vidéki ír parókián, térítette az ír katolikusokat az anglikán hitre. Eddig unalmas életrajz. Csak hogy Darby lassan elégedetlenné vált. Nem szerette az egyházi hierarchiát. Úgy érezte, a hivatalos egyház elkényelmesedett, a papság gazdag és spirituálisan halott, és az anglikán vallás meghamisítja az evangéliumot. Az 1820-as évek végén lemondott a papi állásáról, és csatlakozott egy friss, antiintézményi keresztény mozgalomhoz, amelyet hamarosan Plymouth testvéreknek kezdtek nevezni. Egyszerűen azért, mert az egyik legnagyobb gyülekezetük az angliai Plymouth kikötővárosban működött. A Plymouth testvérek visszautasították a hivatalos papságot, kritizálták a bejáratott egyházakat, és azt állították, hogy ők, szemben a régi hagyományokkal, szó szerint olvassák a Bibliát. Ez az antiintézményi, szó szerinti bibliaértelmezés, ez a mozgalom örökítő anyaga, maga a lényege. És Darby ebbe lépett bele. Darby az 1830-as évekre kezdte kidolgozni azt a rendszert, amit ma diszpenzacionalizmusnak nevezünk. Egy pillanat. Nevezünk, mondom, de ez már önmagában is érdekes. Maga a diszpenzacionalizmus kifejezés Darby halála után nagyjából 50 évvel a 20. század elején terjedt csak el. Darby nem ezt a szót használta a saját rendszerére. Ez azért fontos, mert még a névadás is azt mutatja, hogy amit ma klasszikus tanításként adnak el, az utólagos konstrukció. Mi is volt Darby nagy ötlete? 3 elemet rakott össze. Az első, Isten és az emberiség viszonya a történelem során különböző korszakokra, diszpenzációkra oszlik, és minden korszak tragédiával végződik. A második, van egy éles kettősség Izrael és az egyház között. Izrael, mint földi nép, földi ígéreteket kapott. Az egyház viszont egy mennyei közösség mennyei ígéretekkel, és a kettő nem keveredhet össze. És a harmadik, a lényeg, Krisztus visszajövetele nem egyszeri esemény lesz, hanem 2 szakaszban zajlik. Előbb csendben jön, és felemeli a híveket. Ez a titkos elragadtatás.
Majd 7 évvel később a nyomorúság után jön a nyilvános, látványos visszatérés. Mondjuk ki őszintén, Darby nem előzmények nélkül találta fel az egészet. A premillennializmus, az elképzelés, hogy Krisztus a millenniuma előtt jön vissza, már a korabeli anglikán körökben is létezett. Igaz, margóra szorulva. Egy baptista teológus, Morgan Edwards a 18. században valami hasonló pretribulációs elragadtatásról beszélt. A diszpenzáció szó is régebbi. De Darby volt az, aki mindezeket egyetlen, viszonylag koherens, részletes rendszerré gyúrta össze, és aki azt tanítóként, prédikátorként, bibliaolvasóként agresszíven elkezdte terjeszteni. Daniel Hummel, amerikai vallástörténész, aki 2023-ban kiadta a mai napig legteljesebb diszpenzacionalizmus történetet, úgy fogalmaz. Darby nem teljesen új elemeket hozott, de ő alakított ki egy új keresztény identitást, amelyben a bejáratott egyházak elítélése, a premillennialista végidőváradalom és egy erős, mennyei, földi kettősség összekapcsolódott. És most jön a legfurább adat. Az, hogy az elragadtatás tan hogyan vándorolt át Nagy-Britanniából Amerikába. A Plymouth testvérek az 1800-as évek közepétől agresszív misszióba kezdtek az Atlanti-óceán másik partján is. Darby maga 7 alkalommal látogatott Észak-Amerikába 1862 és 1877 között. Főleg a középnyugaton és Új-Angliában prédikált nagyvárosi evangéliumi körökben. És itt, Amerikában lényegében termékeny talajba hullottak az ötletei. Az amerikai evangéliumi közeg akkoriban amúgy is meg volt szállva a végidő számolgatástól. Egy William Miller nevű prédikátor korábban azt állította, Jézus 1843-ban vagy 1844-ben jön vissza. Amikor ez nem jött össze, nyilvánvaló csalódás lett, de nem csitult a végidőláz, csak másokra vándorolt. Darby épp jókor érkezett. Hogyan hódította meg Amerikát? Darby közvetítette az ötleteket, de az amerikai robbanáshoz 2 másik emberre volt szükség. Az első egy chicagói ébredési prédikátor, akit Dwight L. Moody-nak hívtak. Moody a 19. század második felének egyik legünnepeltebb amerikai evangelizációs alakja volt. Hatalmas szabadtéri összejöveteleket tartott, szerette a drámát, tudott beszélni az egyszerű emberekhez. Személyesen nem értett egyet mindenben Darbyval, de a premillennialista elragadtatás tanítást átvette és beépítette a prédikációiba. Saját magáról így írt. Úgy nézek erre a világra, mint egy hajótörött hajóra. Isten adott nekem egy mentőcsónakot, és azt mondta, Moody, menj és mentsd meg, akit csak tudsz. Moody tehát a végítéletet bármelyik pillanatban várta. De az igazi áttörést nem Moody hozta, hanem egy másik figura, aki bőven maga is megérdemel egy teljes videót valamikor. A neve Cyrus Ingerson Scofield. Ez a férfi, mintha egy amerikai ponyvaregényből lépett volna elő. Volt belőle konföderációs katona, majd északi szimpatizáns, ügyvéd, politikus, aki pénzügyi botrányok miatt hagyta ott a karrierjét, majd börtönbe is került csekkhamisításért. Aztán az 1880-as években megtért, evangéliumi keresztény lett, és prédikátori karrierbe kezdett. Csatlakozott a Moody körhöz, átvette a diszpenzacionalista tanítást, és 1909-ben kiadott egy olyan könyvet, ami mindent megváltoztatott. A Scofield Reference Bible. Magyarul Scofield hivatkozási biblia. Azt kérdezed, mi benne a különleges? Semmi és minden. Ez egy King James fordítás, tehát a klasszikus angol biblia fordítás, de Scofield kiegészítette jegyzetekkel, lábjegyzetekkel, fejezetcímekkel, bevezetőkkel. Kis apró szerkesztői döntések, amelyek azonban láthatatlanul irányítják az olvasót. Megmondják, hogyan értsd a szöveget. Ott, a szöveg mellett, rajta, a szövegben. Aki ezt a Bibliát olvassa, az nem önállóan értelmezi Pált vagy Máté evangéliumát. Az egy előre megrágott, diszpenzacionalista szemüvegen keresztül látja az egészet. A Genezis első fejezete felett, ahol eddig csak annyi állt, hogy a teremtés, Scofield Bibliájában ott van az első diszpenzáció. A lábjegyzetben pedig ott a magyarázat, mi is az a diszpenzáció.
Az első Tesszalónikai levél 4. fejezetének 16. verséhez, ami az egész elragadtatástan gerince, odaír egy lábjegyzetet, ami magától értetődően beszél első és második feltámadásról, mintha ez a szövegértelmezés az Isten adta, természetes olvasat lenne. Egy átlagos amerikai olvasó, aki ezt a Bibliát veszi a kezébe, egyszerűen feltételezi, hogy ezek a jegyzetek a Biblia szövegének részei. Scofield nem vitába szálló teológus. Ő a szöveg vonatkozó kontextusát szolgáltatja. És itt jön a brutális szám. A Scofield Reference Bible egy évtizeden belül 1 millió példányban kelt el. A második világháború végére 2 millióban. És ez még csak a kezdet volt. A könyv a 20. század folyamán végig a leghatásosabb amerikai protestáns kereszténységi tanítóeszköz maradt. Gyakorlatilag az amerikai evangéliumi kultúra erre épült fel. Több generáció evangéliumi keresztényt neveltek ezen a Biblián. Lelkészképzések, vasárnapi iskolák, otthoni áhítatok mind-mind a Scofield jegyzeteken keresztül közelítettek a Bibliához. És ezek a jegyzetek teljesen, átfogóan, minden oldalon diszpenzacionalisták voltak. Gondolj csak bele, milyen láthatatlan ez a hatás. Te nem mondod azt, hogy elfogadom Scofield magyarázatait. Te azt mondod, a Biblia szerint. Holott tulajdonképpen Scofield szerint a Biblia szerint. De ez a közvetítés eltűnik, és a jegyzetek tanítása észrevétlenül azonosul magával, a bibliai szöveggel. Ez a modern vallástörténet egyik legbámulatosabb példája annak, hogyan lehet egy új teológiát úgy beépíteni egy évezredek óta olvasott kanonikus szövegbe, hogy a hívek meg se érezzék. Valami új dolgot fogadnak el réginek. Miért hisznek benne ma is? És meddig még? A 20. század közepére tehát az elragadtatás az amerikai evangéliumi kultúra alapzatává vált. De igazából a hidegháború idején és után kapott még egy gigantikus lökést. Amikor felépült a Szovjetunió, mint globális antagonista, amikor 1948-ban megalapították a modern Izrael államot, amikor az atomfegyver árnyéka alatt élt az egész világ, ezek az események szinte felkínálták magukat egy apokaliptikus értelmezésnek. Egy új generáció evangéliumi szerző kezdte el a jelen geopolitikáját bibliai proféciákra lefordítani. A legfontosabb ezek közül Hal Lindsey, a Dallasi Teológiai Szeminárium végzettje. 1970-ben megjelent egy könyve, amelynek címe The Late Great Planet Earth. Magyarul nagyjából úgy hangzana, hogy a néhai nagy földbolygó. Ez a könyv lényegében egy népszerűsítő, bulvárosra hangszerelt diszpenzacionalizmus kézikönyv volt. Aktuális geopolitikai eseményeket, a szovjet fenyegetést, Izrael kérdését, a közel-keleti konfliktusokat bibliai proféciák beteljesedéseként tálalta. És elsöprő sikere lett. A 70-es évek legjobban fogyó tényirodalmi könyve volt Amerikában 10 millió eladott példánnyal. 2000-re 28 millió példányban kelt el. Daniel Hummel úgy fogalmaz, hogy ez a könyv az amerikai kultúra véráramába került, és általa vált az elragadtatás szó a mindennapi szókincs részévé. Lindsey könyve egy teljes iparágat indított be. Végidő prédikátorok, rádiós műsorok, televíziós sók, újságcikkek dömpingje özönlött rá az amerikai közönségre, amelyek egyszerű receptet kínáltak. Olvasd az amerikai hírcsatornák híreit, nyisd ki a Biblia jelenések könyvét, keresd a párhuzamokat. És persze mindig voltak párhuzamok, mert az ilyen jellegű szövegek elég rugalmasak ahhoz, hogy bármire rá lehessen húzni őket. Aztán 1995-ben jött Tim LaHaye és Jelly B. Jenkins. Ők ketten elkezdtek publikálni egy regénysorozatot, amelynek első kötete viselte a Left Behind címet. Az alapötlet: mi lenne, ha egy sima thriller regény kereteiben mesélnénk el a diszpenzacionalista végidő forgatókönyvet? Egy légiutas kísérő, egy újságíró, egy pilóta, mindannyian átérik az elragadtatást, aztán 7 éven át próbálják túlélni az Antikrisztus uralmát. Feszültség, akció, szerelem, spiritualitás. Mintha Tom Clancy találkozott volna Billy Grahammel. A sorozat akkorát szólt, hogy az szinte megmagyarázhatatlan. 16 kötet készült el összesen, a kiadó a Tyndale House adatai szerint 80 millió példány fölött van az összeladás.
A 7. kötet, a The Indwelling egyszerre debütált az első helyen a New York Times, a USA Today, a Wall Street Journal és a Publishers Weekly bestseller listáján. És ez olyan teljesítmény, amit keresztény szerzők korábban egyszerűen nem értek el. A sorozatból készült filmek, videójátékok, hangos könyvek, sőt még egy gyermeksorozat is 40 millió példányban kelt el. A Nicolas Cage főszereplésével 2014-ben forgatott reboot, az, amivel ezt az esszét kezdtük, már a sorozat egyik utolsó kulturális csuklásának tekinthető. Na, és most jön a csavar. Ez a tan, amelyik látszólag uralja az amerikai evangéliumi népszerű kultúrát, valójában teológiailag már évtizedek óta visszavonulóban van. A 2000-es évek eleje óta az amerikai evangéliumi komoly teológia egyre markánsabban fordult el a diszpenzacionalizmustól. John Piper, az egyik legbefolyásosabb konzervatív baptista teológus, kifejezetten elutasította a pretribulációs elragadtatástant. N.T. Wright, az angol újszövetség kutató, 2008-as Surprised by Hope című könyvében brutális kritikát fogalmazott meg róla. Evangéliumi egyetemek, amelyeket eredetileg diszpenzacionalisták alapítottak, mint a Biola vagy a Gordon College, elhagyták a tanítást. A 2019-es évben az evangéliumi szabad egyház Amerika szerte törölte a premillennialista záradékot a hitvallásából. Daniel Hammel ezért nevezi a 2023-as könyvében az egészet felemelkedésnek és bukásnak. A teológiai izom, ami mögötte állt, az egyetemek, a szemináriumok, a komoly bibliakutatás, ez fokozatosan elhagyta. Ami megmaradt, az egy popkulturális kultusz. Regények, filmek, rádiók, közösségi média tartja életben, nem szemináriumok. Egyes kutatók ezért folk evangelikalizmusnak, vagyis népi evangelikalizmusnak nevezik. Csak hogy, és itt tegyünk egy nagy lélegzetvételt, ez közel sem a történet vége. Mert miközben a teológiai háttér kiürül, a politikai és kulturális vetülete egyre erősebb lett. Az amerikai keresztény nacionalista mozgalmak, az elragadtatás nyelv, az armageddoni retorika, az Izrael támogatás abszolút prioritás gondolat bőven szekularizált változatait teljes gőzzel használják. Mike Pompeo, Trump első külügyminisztere nyíltan beszélt saját elragadtatás hitéről. És amikor egy nagyhatalom külpolitikai döntéseit, különösen közel-keleti döntéseit ilyen kozmikus, végidő váradalmi keret kezdi színezni, az már nem csak egy felekezeti belügy. Az már mindenkire hat. Ránk is. Itt, Magyarországon is, akik látszólag teljesen távol vagyunk az egész jelenségtől. És most gondold végig az egész ívet. Pál apostol a Krisztus utáni 50-es években ír egy vigasztaló levelet egy gyászoló gyülekezetnek. Római császári képekkel megnyugtatja őket. Aztán 1800 éven át a kereszténység több tízezer teológusa olvassa ezt a szöveget. És senki nem lát benne elragadtatás forgatókönyvet. Majd a 19. század első felében egy ír pap, aki elégedetlen az anglikán egyházzal, összerak egy új rendszert. Amerikába vándorol. Scofield egy bibliai lábjegyzetbe süllyeszti. Moody igehirdetésbe foglalja. Lindsay ponyvaregényt ír belőle, LaHaye akciófilmet. És 2026-ra ott tartunk, hogy a világ egyik legnagyobb gazdasági és katonai hatalmának, illetve választói bázisának egy jelentős része úgy hozza a politikai döntéseit, hogy a háttérben tudatalatt, vagy esetenként tudatosan ezt a 200 éves ír-anglikán víziót hordozza. Ez maga a vallástörténet legizgalmasabb kérdése. Hogyan keletkezik, terjed és válik láthatatlanná egy új tanítás? Hogyan lesz valami, amit 200 éve senki nem ismert, 2000 évesnek tűnő igazság? A válasz részben emberi, részben intézményes, részben véletlen. Részben a nyomtatás, a rádió, a könyvkiadás, a popkultúra és a televízió közvetítő ereje. De ami talán a leginkább meglep ebben az egészben, az az emberi hiedelemgyártás sebessége. Ha 200 év alatt 80 millió példányt lehet eladni egy ilyen mítoszból, gondold el, mennyi mindent hiszünk mi magunk is, amiről meg vagyunk győződve, hogy ősi, tekintélyes, megkérdőjelezhetetlen. Pedig valójában valaki, valamikor, valamiért kitalálta az egészet. Köszönjük, John Nelson Darby! Ha tetszett a mai adás,
Ne felejts el egy hype-ot vagy egy lájkot nyomni, és írd meg kommentben, hogy te találkoztál-e már személyesen ezzel a tannal, mondjuk egy külföldi ismerőstől, egy filmből, vagy esetleg egy magyarországi kisegyházi gyülekezetben. Engem személyesen is érdekel. Ha még nem vagy feliratkozva, most itt a jó alkalom, a harangikont is nyomd meg, hogy a következő adásról sem maradj le. Csatornatagként pedig nem csak támogatod a munkám, hanem exkluzív tartalmakhoz is hozzáférsz. Érdemes körülnézni a csatornán, mert elég sok hasonló témájú elemzés készült már az eddigi hónapokban. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!